Tehát megjönnek Budapestre Belkin altábornagy vezetésével a szovjet vizsgálati szakértők, és hozzák magukkal Lázár Brankovot. Nem tudom, hogy tudják kicsoda, most erről nincs idő beszélni, ez egy tituljános jugoszláv emigráns, akit Moszkvába tartóztatnak le, de Magyarországon dolgozott a követségen, jugoszláv követségen, és hozzák a Rajkpernek a koncepcióját. Na most én nem azt akarom mondani, hogy ez a szakasz. Tehát a klasszikus Rajkper, amit ismernek a dokumentumokból, a fehér könyvből, a vasas székházbeli perből, az a Belkinék időszakában valósul meg. Nem azt akarom mondani, hogy Rákosi ebben nem vesz részt, naponta operatívan irányítja, Belkinnel naponta tárgyal, többet tárgyal Belkinnel, mint Péter Gáborral. A többi politikai bizottsági tagok, akik korábban részt vettek, kimaradnak gyakorlatilag az ügyből, és sajnos azt kell mondanom, hogy igaz, hogy minden szovjet szakértő mellett van egy magyar kihallgató, például Justus Pál mellett én, egy Kremnyov Kamenkovics nevű nagyon szimpatikus őrnagy mellett, de átveszik a vizsgálatot. Tehát nem tanácsadóként vesznek részt, hanem átveszik az egész vizsgálatot. A vádiratot nem ők csinálják, azt Rákosi csinálja. Fine. Can you tell us about, was it a wise thing to visit Western embassies in the 50s? Tudna arról beszélni, hogy bölcs dolog volt az 1950-es években a nyugati nagykövetségeket látogatni? Hát nézze, én nem dolgoztam a kémelhárítás vonalán, de nekem az a véleményem, hogy ugyan annyira nem volt ajánlatos Budapesten a nyugati követségeket fölkeresni az 50-es években, mint Londonban és Washingtonban mondjuk a szovjet nagykövetséget. Szóval ez a véleményem. Vagy mondjuk a 60-as években a kínai követséget Budapesten. 1747. Tell us about the lifestyle of the party elite. Beszéljen a párti elitnek az életstílusról. Hát valamit tudok erről beszélni, mert részben az apám hozzátartozott a legfontosabb vezetéshez, és másrészt az AVH-n én is az AVH vezető munkatársai közé tartoztam. Na most nagyon érdekes dolog. Szóval Rákosi mindig úgy jelent meg, hogy egy puritán ember. Hadd mondjak el egy rövid sztorit. Hogy a környezetében azt mondták, hogy szegény Rákosi elvtárs, elkoptak az ingjei, és ezért nincs pénze, hogy új ingeket vegyen, és az ingnek a hátsó részéből kell új gallért csinálni. No, de Rákosi lakott, én ismerem az ő villáját, a Lóránt utcában. Ezt 56-ban mindenki megismerte. De 52-ben Vas Zoltán kezdeményezésére Gerőnek, Farkasnak, Révainak fölépítenek olyan palotát, amely mellett Rákosinak a villája a Lóránt utcába elbújhat. Tehát egy sokkal luxusabb, nagyobb palota, egy hihetetlen palota. Most úgy tudom, hogy a kormány és a pár vendégházai voltak ott. És ezek iszonyúan nagy luxussal voltak berendezve. Na most az úgynevezett nomenklatúrához, ez egy szovjet fogalom, hozzátartozó, vezető beosztású emberek, akikhez én is hozzátartoztam az AVH-n. Voltak kedvezményei, nem fizetésbe, hanem volt Magyarországon is olyan zárt üzletrendszer, ami például most még a Gorbacsov előtt a Szovjetunióban is volt, ugye, amelyben lehetett kapni olyan élelmiszert, olyan ruhát, olyan cipőt, amit egy dolgozó ember nem tudott megvenni. Tehát ilyen kedvezmények voltak. És ezeket az MSZNP-t szüntette meg, tudtam, 56 után. 1748, take one. What sort of people were in the physical force department? Were they Nazis? Milyen fajta emberek voltak abban a csoportban, akik a veréseket csinálták? Nácik voltak? Hát én csak azokat ismerem közülük, akik az AVH központjában dolgoztak. Én mondjuk egyik legismertebb név közülük a Prinz Gyula. Én azt tudom róla, hogy a magyarországi fasiszta ellenes ellenállás, fegyveres ellenállás tagja volt. Egy másik ilyen ember, aki Péter Gábornak mondjuk így a biztonsági tisztje volt, az a illegális magyar kommunista mozgalom sajtójának a terjesztője volt a legvadabb terror idején, éveken keresztül, tehát naponta az életet kockáztatta. Én azért mondom ezt a két példát, hogy mit csinált a sztálinizmus és rákosizmus olyan emberekből, akik azért csatlakoztak a fasizmus elleni harchoz nyilvánvaló, mert humanista célokat követtek, és ez lett belőlük.